Sziasztok, én Tomi vagyok, és ebben a videóban bejelentem, hogy újra elkezdek videózni. Két oka van, nem ti miattatok nézzük, nyugodjatok meg, hanem első, a beszédem fejleszti. Igen, mint tudjátok, csak videókat, meghallgatom magamat, tudom javítani, korrigálni magamat, és egyre jobb lesz a hangminőségem. És én is megszokom a hangom, beletörődök, hogy ilyen leszek egész életemben. Igen, a beszéd probléma már 20 éve van, logopédushoz járok, több-nagyobb sikerrel, de ezért meg kell szoknom. Ezek a videók pedig segíteni fognak. A második ok az animáció fejlesztése. Amikor csináltam a YouTube videókat, akkor javult az animációs készségem, mert akkor csinálnom kellett valamit. De most, hogy magamtól kéne animációkat gyakorolni, ez tök nehéz, mert össze-vissza nincs ötletem, hogy mit animáljak. Tudjátok mit. És nincs is motivációm hozzá. És ezt egyből kötném a beszédemmel, ez pedig sokkal több inspirációt adna nekem, motivációt, mint ha csak úgy animálnék valamit. Mivel animáció eléggé monoton munka a legvégén, mivel kicsi izéket kell minél kisebb izébe megrajzolni. Szóval van egy labda, megrajzolod, még egyszer megrajzolod, csak egy kicsit odébb ment, aztán ezt csináljátok folyamatosan. Ez egy kicsit borzasztó, megértem, aki nem szereti ezt, de ezért szeretném fejleszteni, mert a fő cél egy animációs sorozat. Nem mondom el mi, mert eléggé távoli cél, és nem mindig van távoli célnak eredménye, mert végül letérek a útról, vagy olyan távoli, hogy addig már kihalunk, már jönnek a mesterséges intelligenciák. Szóval elkezdek YouTube-ozni, néztek, vagy nem, ez nem én döntésem, hanem a tiétek, de viszont ha tetszett a videó, vagy egyszerűen tetszett a beszédem, vagy ezek elmondom problémáimat, őszinteség, akkor nyomhattok egy lájkot, feliratkozhattok, mellette van a harangikon, ezt megnyomjátok, tudjátok, hogy mikor lesz legközelebb videó, ezekkel is ugyanezt tudjátok csinálni, de én Tomi voltam, sziasztok!